Most már veszed? Hogyne. És hang is van? Van. Hát volt. Akkor énekeljél. Nem. Jön a rész, hosszú vagon. Lalalalalalala. Jön a rész, hosszú vagon. Hát, Szerinted mit látunk a kúlából? Hát már csak a lámpát. Lámpának meg kurva. Mi? Lámpának kurva anyja. Kurva anyák. Ja. Panka. Miért mondtam, hogy panka? Mi? Miért mondtam, hogy panka? Milyen panka? Csak simán panka. Neked meg mi nem az a nevet, hogy József? Mert azért már nekem inkább az lenne a nevem, hogy Árpád. Árpi. Árcsi. Simán Árcsi. Ez egy csiga tessék. Aztán csigaladni. Kiapatom színpadba. Jó, nem? Bolondos dallam. Mi? Nem tudod milyen? Nem. Bolondos dallam. Valami film, mese. Hát én nem tudom. Jön a rész, passzolom. Most azt videót. Jön a rész, passzolom. Lalalalalalala. Hát jó, hát. Nem én nem. Akkor ez csak simán kicsi, nem? Jó, már ebbe. Izomból kicsi. Soha több. Mi? Na. Ebben már főszülető volt. Aztán. Fú, de szar volt. Erre volt szemete. Ott a szemete. Mit Ott a szemét. Mondom. Látom a szemetet. Hol? Ott volt. Már volt. Ott is szemetet. Hoppá, hoppá, hoppá. Most égetek. Majd este bepisísz. Te hülye vagy. Komolyan. Jön a rész, vasszú bagoly. Hopp. Hú, de kicsi lángja van. Jaj, meg fog égni az ujjam. Hát, és az rácsepelik, biztos beszarsz. Nem biztos. Fújt. Melegedjünk. Kurva anyád. Most itt ki. Jó, arra van. Jön a Köszönjük. rész, vasszú bagoly. Az úgy csak fog sikerülni. Mert Ha így gyújtanám, ez könnyebb lenne. figyelj, zölden néz. Te kell elég lassan. Disznó pörzsülve. Tényleg nem vehetlen. Tudod, hallottam. Nem hallod? Ez az óra. A faszodat? Ne. Hogyan lenne az óra ököd? De van már büdös. De ne videózzál! Jön a rész, faszú bagoly. Így szól. Aztán tekerni egyet fele. De nem lehet, mert le van lakhatóval. De nem. Valahogy lesz együtt. Lodesz szebek a itik. De várj. Új, de pöcseszagú. Igen. Jön a rész, faszú bagoly. Most már nem tudom. Folyik az orrom. Köszönjük rá. Hát ez most jól esett. Még 40 másodpercet fel tudunk venni. És megtelt a memória. De akkor állíts le.
Ah.